Szerda este, 9 óra előtt nem sokkal, biztos bennmaradónak tűnt a kisvárdai csapat. Boldog Tamás együttese a 3 perces hosszabbítás végén 1-0-ra vezetett a Puskás Akadémia ellen, azonban a vendégek egy felívelés után egyenlítettek, így csak 1 pontot szerzett a házigazda, az utolsó fordulóra hagyva a döntést. Egy olyan mérkőzés volt, amire számítottunk, egy olyan Puskással, aki csak hosszú labdákat rúgdosta előre, semmi játékot nem játszottak, és ezt kihasználva úgy gondolom, hogy föléjük kerekedtünk, jól futballoztunk, uraltuk a mérkőzést, úgyhogy számomra meglepő, hogy egy ilyen büdzsével rendelkező csapat, hogy engedheti ezt meg magának, hogy egy ennyire nulla futballt játszik, de ez legyen az ő gondjuk. Én úgy gondolom, hogy mi jól játszottunk, helyzeteket alakítottunk ki, amiket sajnos nem tudtunk berúgni. Természetesen bosszantó, és sajnálom a játékosaimat, hogy a végén mégse tudtunk felhőtlenül örülni, de jön a következő mérkőzés. A tabella élén a már bajnok Ferencváros áll 73 ponttal, megelőzve a 62 pontos Molfehérvár FC-t és az 51 pontos Puskás Akadémiát. A 9. Pasnak 40, a 10. Kisvárdának 39, a 11. Debrecennek pedig 38 pontja van. A kisvárdi csapat győzelme esetén biztosan bennmarad az első osztályban. Minden a saját kezünkben van, ez az, ami erőt kell, hogy adjon a hétvégi mérkőzésre, és erőt is fogadni. Úgyhogy a játék az rendben volt, játékosok azok akartak, csinálták, tették. Most ez erre volt elég. Fizikai állapotom 2 nap alatt sok mindent nem tudsz változtatni, meg nem is kell. Itt a regeneráción van a hangsúly a különböző kisebb sérüléseknek a kezelésére, vagy a helyrehozására, és egyértelmű, hogy azért ebből az állapotból, ami tegnap volt, kizökkentsük a csapatot, vagy olyan mérkőzés van előttünk, ami teljesen más lesz, és egy totálisan jó felfogású csapatot tudunk kiküldeni a pályára. A Diósgyőr Kisvárda mérkőzés szombaton 17 óra 30-kor kezdődik a DVTK stadionban. A forduló további párosítása a következő: Zalaegerszeg Molfehérvár FC, Újpest Kaposvár, Debrecen Paks, Ferencváros Mezőkövesd és Puskás Akadémia Budapest Honvéd.